tudsz magaddal bírni, kiherélnek, világos, köszi? Na szóval, arról fog ez az egész mese szólni, hogy én és a farkas, komolyan. Játszunk egymással, bizonyos dolgokon keresztül, hát, élvezőtes. Igen. Csöcs, bazd meg, Geci! Képzeld, tegnap kivettem, bazd meg. Nem normál. Komolyan! Ez baj, hogy pornógrafia? Hát, a Jersey is arra szokta. Jacsi, ez meg láttad napi szarok, hogy arra elvetetti körbe? Hogy járt, ezt én is megpróbálnám. Hú, baromi, várjál. Ez látod mekkora? Ó, meg, jó kemény, mi? Hát, hú, ez a gyémánt, bazd meg, kegyetlen. Te, játszunk meg Jersey-set. Én hátulról jön. Hátulról. Várjál! Na, csak ne ragadj! Na, menjünk, jó? Csak